film teljesen más, mint amit megszoktak tőlem a nézők, de talán pont ettől lesz érdekes és különleges. Arról fogok édesapám és fiam társaságában mesélni, hogy miként lettem horgász, és később ismert horgász. Apu, emlékszel, hány éves voltam, amikor a horgászattal megismerkedtem? Hogy nem emlékeznék, 8 éves körül lehettél. Rokolya Imre bácsival mentetek ki horgászni először. Nagyon megtetszett neked akkor már a horgászat. Ugye milyen az első horgászat, meg a többi. Már az Imre bácsitól is többet szeretném volna fogni, több halat. Az néha sikerült is, és onnantól kezdve nem tudom megállítani a horgászatba. Jól emlékszem öreg tanítómesteremre, Rokolya Imre bácsira, a te nagybátyádra, akivel ugye elkezdtem a horgászatot. Ő még hagyományos fenekező módszerrel kergette itt ezen a tavon a halakat, én meg ugye mellette az ő árnyékában úszós készséggel próbáltam halacskákat fogni, de ugye már akkor tényleg jó néhány alkalommal sikerült olyan, hogy azzal az egyszerű kis készséggel több halat fogtam, mint ő. Következő lépés az volt, amikor levizsgáztam, horgászengedélyt szereztem, és már önállóan mehettem és horgászhattam, bár nyilván felnőtt felügyeletek kísérlete mellett. Majd emlékszem, amikor az álmom, vágyam volt az, amikor szerettem volna egy csónakot itt ezen a tavon használni, és ugye a ti segítségetekkel sikerült is ezt megvenni, és onnantól kezdve tényleg minden szabadidőmet, hát emlékszel jól rá, Hogyne. ugye itt töltöttem a vízparton, vagy a Nárosok öblében, akkor még teljesen más volt ez a víz, és az is kikristályosodott bennem 14 éves koromra egyértelműen, hogy profi horgász szeretnék lenni. Annyira előttem van az, amikor egy ilyen családi összejövetelen nagypapa, nagymama, te, édesanyám, és hát minden fontos családtag ott volt, amikor megkérdezték tőlem, hogy na kisfiam, mi leszel, ha nagy leszel? Én már ekkor egyértelműen határozottan azt válaszoltam, hogy profi horgász akarok lenni. Nagyapám szólalt meg elsőként, hogy drága kisfiam, de hát mennyi halat kell ahhoz megfogni, majd később eladni, hogy abból végül meg lehessen élni. És ugye a válaszom akkor is az volt, hogy de papa, én kivétel nélkül minden halat vissza fogok engedni. Meg eddig is visszaengedtem. Rám néz az öreg, és mondja, hogy de hát akkor hogyan lehet ebből megélni? Hát, hogyha teljesen őszinte akarok lenni, ezt még akkor én sem tudtam, mert nem volt előttem még olyan életút, nem voltak ismert horgászok, akik mintául szolgáltak volna. Egy dologra azért ne feledkezzünk meg, ekkor még a 80-as évek elejét írtuk, Magyarországon javában dúlt a kommunizmus, az embereknek a munkáról és a jövőről alkotott képébe egyáltalán nem fér bele az, hogy a horgászat egyben munka is lehet, egy megélhetési forrás. Élt is akkor egy mondás, horgász, vadász, madarász, mind éhenkórász. Úgy bizony. Nagyon kedves vagy, hogy ráerősítesz erre, de tényleg akkor teljesen hülyének néztek egyébként, mondjuk őszintén, hogy ezzel akartam foglalkozni. Nos, ebből az állapotból kellett valahogy felfejlődni arra a szintre, ahol most tartok. Mekkora hony néz, sóstó viszonylatban. Jó, ugye? A kitörési pontot és az elmozdulást a Kiskolas és Hóstó partjáról a versenyszerű horgászat jelentette.
Felnőtt pártfogóimmal, Temesfej Gyulával és Hári Tiborral sikerült az ország több különböző pontjára, sőt később külföldre is eljutni. Óriási lehetőség volt ez egyébként arra, hogy új horgászmódszereket, új helyszíneket ismerjek meg. Bár akkor alapvetően a versenyszerű horgászat semmi más nem jelentett, mint az úszós horgászatot. Kezdetben spitzbottal, meccsbottal, majd rakósbottal. Azok, akik most kezdik a versenyszerű horgászatot, legyen szó úszós horgászatról, fédrezésről, bójlispontyhorgászatról, vagy bármi egyébről, el sem tudják képzelni azt, hogy abban az időszakban milyen nehéz volt akár egy jó csalit vagy etetőanyagot beszerezni. Az etetőanyagokat tulajdonképpen magunk állítottuk elő. Saját magam pörköltem a kendert, a kukoricát, a zsemlemorzsát. Hogyha ez megvolt és összeállt végre az etetőanyag, akkor be kellett szerezni a legfogósabb csalikat. A szúnyoglárvát valamelyik közeli tóban próbáltuk meg saját magunk kiszedni, és ha ez is megvolt, akkor pedig valamelyik dög kútba mentünk el csontit bányászni. Ki tenni ezt most meg? Akkor, amikor egy csettintéssel vagy egy kattintással még egy horgászboltba se kell bemenni, és már otthonunkba viszik a legjobb csalit és etetőanyagot. Nagyon sokat változott, és fejlődött közben természetesen a világ. De jó helyre dobtad, hallod, Viktor? Ó, ez jó hal lesz. Mindjárt itt lesz, elkapom neked. Ez olyan kis sürge virgonc, mint te vagy. De fűrge! Elkaptuk a kis virgonc pontyocskádat. Csap bele! Meg tudod tartani, ez pont a neked való. De ügyesen tartod. Szóval teltek múltak az évek, és egyre rutinosabb, egyre gyakorlottabb horgász lettem, de ami külön öröm számomra, hogy édesapám is egyre gyakrabban elkísért. Bizonyára az eddig elhangzottakból kiderült, hogy én olyan családból származom, ahol nem az édesapám által lettem horgász. Sőt, pont fordítva, édesapám lett általam horgász. Ennek is van egy emlékezetes története, amikor egy közös horgászat során te a csónak végében ültél spitzbottal, és ugye pár darab keszeget szerettél volna fogni, és mit akasztottál? Nagy pontyot. És mi lett a fárasztás vége? Megtépett, hogy kell. Emlékszem rá, hogy úgy feszítetted, úgy húztad, mint a mesébe a répát, amikor próbálták kihúzni. Úgy volt, és igen. amikor elszakadt a zsinór, ugye úgy belevágott a csónakba, hogy csak úgy csörömpölt. Hát, benne van, igen. És ez olyan hatással volt rád akkor, hogy a következő héten levizsgáztál, és kiváltottad a horgászengedélyt. Úgy volt, igen. Emlékszel rá, amikor a horgászengedélyt kiváltottam? Együtt kimentünk horgászni többször is, és mennyi nagy testű alatt akasztottam, és mind megtépett a mocskok, megtéptek. Igen, tudom jól. Hát akkor még nem volt ennyire rutinos horgász, és Így hát persze volt, ugye igen. a kezdőhorgásznak a szerencséje vagy szerencsétlensége, hogy mindig a nagyobb halak az ő horgára akadnak, ami szépen mind ott maradt a vízben. Úgy szépen visszavallaktak. Kecskeméten a Kadaelek közgazdasági szakközépiskolában tanultam, számítástechnikus közgazdász szakon, és amikor elérkezett a pályaválasztás időszaka, akkor én úgy döntöttem, bármennyire is voltak jók az eredményeim, és meg lett volna a lehetőségem arra, hogy tovább tanulhassak, hogy nem megyek egyetemre vagy főiskolára. Ebben Fazekas István osztályfőnököm rendkívül megértő és segítőkész volt, főleg miután elmondtam neki, hogy én karrieremet, pályafutásomat szeretném építeni, és dolgozni szeretnék, hogy a horgászatban még előrébb juthassak. A középiskola elvégzése után Kiskunhalason az Ikarus buszgyár leányvállalatánál álltam munkába, és talán még egy évet sem dolgoztam, amikor bevonultam katonának. 12 hónap sorkatonai szolgálat után, amikor visszajöttem volna ismét ehhez a gyárhoz, már sajnos nem kellett ott munkába állnom, mert időközben felszámolták. Új munkahelyet kellett keresnem, amely a kiskolasi határőrséghez vezetett. Ott operátorként kezdtem dolgozni. A munka mellett minden szabadidőmet és minden hétvégémet a horgászattal töltöttem. Bár a hétvégi horgászatok azok alapvetően versenyszerű horgászatot jelentettek, az ország valamely pontjára mentem horgászbarátaimmal versenyezni. Ugye, mint már említettem, akkor abban az időben ez kizárólag úszós horgászatot jelentett. És idő se volt egyébként arra, hogy edzünk vagy felkészüljünk egy-egy víztöletből.
Oda mentünk, megláttuk, kisorsoltuk az adott helyet, és próbáltuk abból a lehető legtöbbet kihozni. Ez egyébként rendkívül sokat jelentett a későbbi kreativitásban, a későbbi horgászpályafutásomban, illetve abban, hogy viszonylag gyorsan megfejtsek egy-egy vizet. Hiszen az esetek döntő többségében nyilván azért mentünk, hogy jó eredményt érjünk el azon a horgászversenyen. Érdekes, hogy általában 5 versenyből 2 alkalommal dobogon végeztem, már abban az időben is. Elevenen él az is bennem, hogy barátaim, ismerőseim egyfajta csodabogárnak, és akkor még finoman fogalmazok, gondoltak engem, mert egy ilyen álmokfutásnak tűnt az, amit csinálok, hiszen erőn felül lényegesen többet költöttem horgászatra, mint amennyit megkerestem. Ahhoz, hogy finanszírozni tudjam a versenyzést, meg ezt az állandó horgászatot, csomó plusz munkát kellett vállalni annak érdekében, hogy ennek az anyagi forrása végül meglegyen. Az akkor látszólag értelmetlen pénzköltés, hogyha mai szemmel visszagondolok erre a szituációra, akkor nem más, mint a mostani horgászpályafutásomnak a megalapozása volt. Ugyanis nagyon sokan pont fordítva ülnek a lovon, úgy akarnak, úgy szeretnének minél többet kapni és kivenni a horgászatból, hogy valójában azért nem tettek semmit. Itt a kapás. Jó élet, eszem megáll. Az egyik legjelentősebb fordulópont az életemben 1993-ban következett be, amikor Pécsen a Herman Otto horgászversenyen vehettem részt a Bács-Kiskun megyei csapat tagjaként. Akkor ez az ország egyik legrangosabb horgászversenye volt, amelyen 19 megye plusz a főváros, tehát összesen 20 csapat vett részt. Több különböző versenyszám is volt, természetesen a legnagyobb értékkel a halfogó verseny bírt, amely egy 8-szorosztás horgászversenyt jelentett, amely során a tavon kizárólag csak a versenyzők tartózkodhattak. Temesvári Gyula barátommal alkottunk egy párost, és a tó egyik meghatározó szegletébe foglaltunk helyet, és a későbbiek folyamán sikerült megfognom az akkori egyéni rekordomat jelentő, és egyben a verseny legnagyobb halának bizonyuló 8,7 kg-os tőpontyot. Akkor egyébként minden egyes kifogott halat vissza kellett vinni a kiindulási pontra, és ott lemérlegelték. A lemérlegelése után pedig szépen mindegyiket feldolgozták. Nem volt visszaengedés, meg helyben történő mérlegelés. Én amikor láttam, hogy mit csinálnak a halakkal, akkor az én általam kifogott gyönyörű szép tőpontyot elkértem, kezembe vettem, hogy szeretnék egy fotót csinálni róla. Amikor megkérdezték, hogy mi lesz a további sorsa, akkor mondtam, hogy visszaengedem. Szabályosan futottak utána a mérlegelők, hogy vissza nem merjem engedni a halat. Természetesen én voltam a gyorsabb, berontam a vízbe, és visszaengedtem. Majd amikor visszaengedtem a halat, egy hangos taps hangzott el. Hátra néztem, és Csépányi Lóránt, az akkori horgászcikk készítő és értékesítő vállalat, azaz a Hokév elnök vezérigazgatója tapsolt, odajött hozzám, kezet fogott velem és gratulált. Azt mondta, nem tudom, hogy ön kicsoda, de ilyet én még nem láttam, hogy valaki egy ilyen nagy testű halat visszaengedett volna, amelyet őszintén gratulálok önnek, biztosan veheti, hogy ezt külön fair play díjjal fogjuk utalmazni. A verseny így is történt, egyébként ennek a csodálatos halnak köszönhetően a csapatunk végül a második helyen végzett, a többi versenyszámmal együtt, és hát ez fantasztikus siker volt a mi kis csapatunknak. Az eredményhirdetés után Csépányi Lóránt úr külön megkért arra, hogy ennek a versenynek a rövid történetét és az én általam kifogott halnak az élménybeszámolóját készítsem el, amelyet a Magyar Horgász újságban, az akkori egyetlen létező és meghatározó horgász médiában szeretne megjelentetni. Ez számomra akkora lehetőség volt, olyan hírértékkel bírt, minthogyha most minden létező média egy hónapon keresztül erről a dologról szólna. Ennek a sikerén felbuzdulva a főszerkesztő újabb cikkek elkészítésére kért fel, amelynek persze én örömmel tettem eleget, és onnantól kezdve a Magyar Horgász újság állandó munkatársa lehettem. Ez megalapozta a későbbi ismertségemet, és bármerre mentünk az országba, tudták, hogy ki vagyok. De az igazán fontos esemény, ami a későbbi horgász pályafutásomat abszolút mértékben megalapozta, ezután következett. Tűz fel a sali tüskére? Szuper, tökéletes. Megfogom, jó?
Rakjál bele kaját. Nyomkod bele a kaját a kezeddel, erősen nyomkod bele. Jó, még egy keveset rakjál. És húzd, de úgy, hogy színbe legyen. Lehet ki a kosarat belőle? Oké. Te dobod be, Viktor, jó? Hozd hátra és erősen megrendíted, mehet. Tökéletes. ...1996. szeptemberében Szegeden voltam az Oravec István horgászversenyen. A felkészülési időben Zákonyi Botond és Kátai Róbert, az akkori Kapás van című horgászműsornak a szerkesztői szólítottak meg, és készítettek velem egy interjút. Ez olyan jól sikerült, hogy az interjú után felkértek arra, hogy készítsünk egy közös horgászfilmet. Azt hittem, nem jól hallok, ez olyan fantasztikus lehetőség volt, és olyan felkérés, amely úgy gondolom, hogy az ember életében talán egyszer adódik. Ez nekem akkor felért egy lottóötössel. Alig egy hét múlva már a budapesti stúdióban voltam, és forgattuk az első Finomszerelékkel Állőzen című horgászfilmemet. Ez 1997-ben jelent meg. Ha visszagondolok rá, hogy ez a film milyen volt, mai szemmel nézve, hát megmosolyogni való, de nyilvánvalóan egy meghatározó etapja, egy meghatározó mérföldköve volt akkor az életemnek. Ami egyébként abban az időben rendkívül sikeres volt, VHS kazettán került kiadásra, és sok ezer példányban elkelt. Sőt, újabb és újabb filmek elkészítésére kértek fel, amelyek persze mind egyre magasabb és magasabb színvonalak lettek. Ezek a filmek és a folyamatos média tevékenység olyan ismertséget eredményezett, amelyet kézenfekvő volt a horgász bizniszbe valamilyen formába kamatoztatni. Pont 20 évvel ezelőtt, 1997-ben, hosszú előkészítő munka után Pintér Zoltán kollégámmal és barátommal megnyitottuk a Haldorádó horgászboltot, a későbbi Haldorádó Centrum elődjét. A bolt megnyitásakor még mind a kettőnek volt mellette főállásunk is, persze nem sokáig, mert gyorsan rájöttünk, hogy csak akkor tudjuk 100%-ban céljainkat teljesíteni, és csak akkor tudunk előrébb lépni, hogyha kizárólag ezzel foglalkozunk. Sőt, nem is értük be magával a bolttal, mert hamarosan elindítottuk a nagykereskedelmi tevékenységünket, amikor terítő autóval jártuk, főként a környező megyebeli horgászboltokat. De még ez sem volt elég, hiszen hamarosan útjára indítottuk Magyarország mind a mai napig legismertebb és legnagyobb online horgász médiáját, a Haldorádó horgászportált. Elképesztően sok munka volt ezt egyébként már az elindítás pillanatában fenntartani, működtetni, és természetesen folyamatosan fejleszteni, akkor még alig néhány emberrel. Sokszor Zolival elgondolkodtunk azon, hogy valóban ezt akartuk. Rendben vagy a munkánk, a hobbink, vagy fordítva, a hobbink a munkánk, de emellett napi 16 óraosztát dolgoztunk annak érdekében, hogy előrébb tudjunk lépni és fejlődni. Viszont amiért ezt soha nem éreztük terhesnek, az az, hogy minden, amit tettünk, minden, amit csináltunk, az kedvenc hobbinkhoz, a horgászathoz kötődik, mind a mai napig. Cégünk ismertségéhez és elismertségéhez többek között hozzájárultak olyan fontos események is, mint az, hogy tagja lehettem a SPRO nemzetközi teszthorgász és tanácsadói testületének is, amely egy japán tulajdonú, de holland székhelyű multinacionális horgászik gyártó és értékesítő vállalat. De nem kellett sokat várni a saját Haldorádó márkajelzésű termékek megjelenésére sem. 2008-ban indítottuk útjára, akkor még csupán 4 etetőanyaggal, míg most több mint 800 különböző fajta Haldorádó márkajelzésű termék kapható a piacon, amelyek szinte majd minden magyarországi horgászboltban, és nagy elismerés, hogy a környező országok meghatározó boltjaiban is felelhetők. Természetesen nagyon sok új ötletünk, tervünk van, ráadásul az élet mindig hoz újabb és újabb lehetőségeket, amelyekkel csak élni kell. Nem túl régen még azt sem hittem volna, hogy tótulajdonosok leszünk. Sikerült ugyanis a Kiskonos határában található Ezüst tó horgászcentrumot megvásárolni, amely némi felújítás után 2018 tavaszán megnyitja majd kapuit. Azért nem ott horgászunk jelen pillanatban, mert hát a történetem az innen a Kiskolasi sóstó partjáról indult. De természetesen, ha csak tehetem, családommal nagyon jókat horgászunk ott is.
Milyen? Jó erőben van, ugye? Szép halám. Talán bizony. Közel van már. Közel van. Magasra egy picit. Ez az, mikor elkaptam. Ez aztán nagy csata volt. Ha jól összeszámolom, minimum 20 év kőkemény munkája kellett ahhoz, hogy végül elmondhassam, hogy teljesült az álmom, a vágyam, hogy profi horgász lehessek. Ugye, mint már korábban említettem, nem volt előttem hazai példa. Azok, akik hozzám hasonló módon ezt az életutat, ezt a pályát szeretnék választani, már sokkal könnyebb dolguk van. Rövidebb idő alatt is célt érhetnek. Viszont minimum 3 jó tulajdonsággal kell, hogy rendelkezzenek, hogy végül ez teljesüljön. Az első, aki azt hiszi, hogy egy ilyen vállalkozást napi 8 óra munkaidővel fel lehet építeni, az hozzá se fogjon. Én minden reggel a vállalkozás körüli teendőkkel kelek, és minden este ezzel fekszem. Nem ritka, hogy napi 16 órát is dolgozom. És tettem ezt akkor is, amikor még egyáltalán nem látszódott, hogy hová fejlődhet, mi lehet ebből. Soha nem sírtam, soha nem panaszkodtam, egyszerűen tettem a dolgomat. Tehát az első és legfontosabb, hogy az átlagostól lényegesen nagyobb legyen a munkabírásod. A második. Nagyon, de nagyon érts ahhoz, amivel foglalkozol. Ne aprózd szét magad. Én sem foglalkozom semmi mással, csak is kizárólag a horgászattal. Nem akarok érteni a harangöntéshez vagy az építőiparhoz. Viszont soha nem elégszem meg azzal a tudással, amivel rendelkezem. Minden nap képzem magam. A harmadik. Végül, de nem utolsó sorban rendkívül türelmesnek kell lenni. Minimum 10 év kőkemény munkája kell ahhoz, hogy valakit elfogadjanak, hogy a neve, a terméke, a szolgáltatása ismert legyen az adott országban. A horgászatban nincsenek celebek, nincsenek sztárok, csak ismert és ismeretlen horgászok. Kevés az, ha megnyersz egy versenyt, legyen az magyar bajnokság, világbajnokság. Kevés az, ha fogsz egy 40 kilós pontyot vagy egy 100 kilós harcsát. Meddig érdekes ez a mai felgyorsult világunkban? 1-2-3 napig? Ha nem tudsz minden nap friss és aktuális információt adni, ha nem tudod a horgászokat segíteni, ha nem tudod a szolgáltatásaid körét bővíteni, ha nem tudsz egyre fogósabb termékeket a palettádon megjelentetni, akkor valójában csak egy leszel a sok között. Óriási munka ez, amelyet csak azok az ismert horgászok tudnak megtenni, akiknek a neve most is elsőként az eszedbe jut. Ha ebből szeretnél megélni, ha ezzel szeretnél foglalkozni, tegyél érte. Ne azt mondd, hogy könnyű nekem, könnyű nekünk, hanem dolgozz érte minden áldott nap. Ha valóban erre születtél, ha valóban alkalmas vagy erre a feladatra, úgyis célt érsz. Mi drukkolunk neked.